Már a képviselőtestület előző ülésén is szó esett arról, hogy a jó szakemberek megtartása érdekében komolyabb bérrendezésre van szükség, mert ellenkező esetben a gazdasági szféra elszívja őket. Az akkori konszenzusból mostanra döntés született. A képviselőtestület úgy döntött, hogy az önkormányzat intézményeinél jó néhány területen próbálunk a bérekben elmozdulni a jogszabályban meghatározott mértékhez képest. Ezzel is próbáljuk a dolgozóinkat megbecsülni, és így a köztisztviselők tekintetében is olyan döntés született, hogy az illetmény alapot a jelenlegi 38.650 forintról 50.000 forintra emeli viszonylagosan január 1-től a képviselőtestület. Ezzel próbálunk egy kicsit felzárkózni bérek tekintetében, kicsit versenyképesebbé váljunk, kicsit próbáljuk a kollégáinkat itt tartani. Az a szerencsés helyzet is kialakult, hogy egy pályázat keretében a belügyminisztérium a bértámogatáshoz szükséges forrásokat is biztosította a város önkormányzatának, mintegy 19 millió forint összegben. Így az anyagi fedezet is rendelkezésre áll, hogy ezt a bérfejlesztést végre tudjuk hajtani. Az elmúlt időszakban is érzékeltük, hogy elsősorban a pénzügyi területen, illetve a műszaki területen nagy elszívó hatása van a térségnek. Ezért próbáljuk gyakorlatilag ezzel a bérfejlesztéssel, mivel az egyéb feltételeink elég jók, itt tartani a kollégáinkat. Minden évelején visszatérő téma a térítési díjak megállapításának ügye. A hivatal elvégezte a szükséges számításokat, és javaslatot tett a testületnek a szükséges korrekciókra. Sajnos egy minimális mértékű emelésre szükség van, ez egy 5% körüli érték. Továbbiakban is térítésmentesen fogjuk biztosítani a nappali ellátás szolgáltatását a város területén. Viszont a házi segítségnyújtás területén 550 forintos óradíjban került meghatározásra április 1-től a szolgáltatásnak a díja. Korábban 430-440 forint körül összegről beszéltünk. Az étkeztetés területén pedig a vendégétkeztetésnek a díját hárítjuk át majd a szolgáltatás igénybevevőkre. Ez 645 forintot fog majd jelenteni étkeztetés esetén, 615 forintról emelkedett ekkora összegre. Tehát az emelkedések nem számottevőek, így is a város mintegy 22 millió forintot biztosít önkormányzati forrásként annak érdekében, hogy a szolgáltatások ezen a színvonalon és ezen a költséget biztosítatók legyenek 2019-ben.